Sziasztok, kedves megszállottak! Újra itt vagyunk a Szuper Technikák legújabb videójával, amiben a 10x1-es vagy 1x10-es szuperszettet, de mások, mint 55-ös szuperszettként is ismerik. Szóval ezt a gyakorlatot fogjuk ma nektek bemutatni, de mielőtt belevágnánk, kicsit járjuk körbe, mi is ez a szuperszett. A szuperszett régebben azt jelentette, hogy két gyakorlatot elvégeztünk egymás után pihenőidő nélkül. De most arra egy kicsit pontosabban is körülírták, így lettek pre-exhausted szuperszettek, vagyis előfárasztásos szuperszettek, amiben egy izolációs gyakorlat követ egy összetett gyakorlat. Lettek post-exhausted szuperszettek, amiben egy összetett gyakorlatot követ egy izolációs gyakorlat, tehát ez az utófárasztásos szuperszett. És ugye kizárásos alapon vannak a szuperszettek, amiben összetett gyakorlat követ összetett gyakorlatot, vagy izolációs gyakorlat követ izolációs gyakorlatot, vagy éppen antagonista izmokat is használhatunk ebben a gyakorlatban. De melyik a legjobb? Az izolációs gyakorlat, vagy az összetett gyakorlat? Erre hallottam egy nagyon jó példát, amiben az összetett gyakorlatokat egy magas tápértékű vacsorához, vagy reggelihez, vagy éppen ebédhez hasonlították, amiben benne van a fő szénhidrát, a sült fehérje, a jó sercegő olajak és a párolt vitaminok és ásványanyagok, míg az izolációs gyakorlatok, azok egy jó edzés utáni sékhez lehetne hasonlítani. De mi az az izolációs gyakorlat? És mi az összetett gyakorlat? Az izolációs gyakorlatot úgy lehetne legrövidebben összefoglalni, hogy a gyakorlat elvégzéshez használt izületek száma 1. Az összetett gyakorlatnál pedig a gyakorlat elvégzéshez használt izületek száma 1-nél több. Tehát az összetett gyakorlat és az izolációs gyakorlat közötti különbség az izületek számától függ. Jó, tehát itt vagyunk a gyakorlatnál, amit kiválasztottunk, tehát a 10x1-es szuperszetthez. Én választottam egy fekvőnyomás kézisúlyzóval és egy fekvőtámasz lesz mellé. Itt a lényeg az, hogy 10 darab fekvőnyomást csinálunk, majd követi 10 darab fekvőtámasz. Ezután 9 fekvőnyomás és 9 fekvőtámasz, majd 8, 8, 7, 7 és így tovább egészen 1-1-ig. Majd mikor ezzel kész leszünk, fölállunk, 10 másodpercet szusszanunk, és kiválasztunk egy tetszőgös gyakorlatot, ebben az esetben vagy a fekvőtámaszt, vagy pedig a fekvőnyomást kézisúlyzóval, és ebből még nyomunk a végén 10-et. Jó? Figyeljetek, másoljátok! Ganja smoking, we got rum in me cup. Bad girls wind up on the dance floor. All the girls wind up on the dance floor.
Jó, szóval jó volt ez. Megcsináltuk a 10-10-től 1-1-ig. Most 10 másodperc félni, kiválasztott gyakorlat, az a fekvenyomás lesz kézi súlyzóval. Jó, szóval ezt most lenyomom, és akkor végül is egy gyakorlat. The girls wind up on the dance floor. Jó, szóval ő volt a 10-1-es szuperszettünk, szuper technikánk. Nagyon nehéz volt, főleg a fekvenyomás, de az elején még ugye ki lehet nyomni, csak a végén már az ismétlés számok csökkennek, viszont már nehezebb felállni, mint kinyomni a súlyt. Szóval itt egy kicsit átbillan a mérleg a végén, de ez benne a szép, ez benne a jó, ezt szeretjük ezekben a szuper technikákban. Jó, kicsit kifújtam magam újra. Most már így legalább el tudom mondani, hogy mit szeretnék. Hát lényeg az, hogy ez volt a 10/1-es szuper technika. Használjátok, csináljátok, bármi kérdésetek van, akkor írjatok. Annyi, hogy legközelebb viszont a 21-el fogunk foglalkozni, amit már mindenki ismer, viszont a 28 a lényeg, amire majd ki akarunk térni. Csak a kettő egy kicsit összefügg. Szóval ezt fogjuk a következő alkalommal felvenni, ha Geri is eljön. És ami a lényeg, hogy iratkozzatok fel Facebookra, Instagramra vagy YouTube-ra. Ennyi volt mára. Köszönöm, sziasztok!